Sziasztok! Szilvi vagyok, gyógypedagógus, és hoztam nektek egy fejlesztő játékot, amit a Katica fejlesztő játékoktól kaptam, és a linket megtaláljátok majd itt a leírásban. Így néz ki maga a játék. Ugye, ahogy mondtam, ez egy tapintási érzékelést, vagy másképpen úgy mondjuk, hogy taktilis érzékelést fejlesztő játék. Ez tulajdonképpen ugye jelen esetben az, amit a kezünkkel érezni fogunk, vagy érzünk. És ahogy a dobozon láthatjátok, 3 éves kortól ajánlják, ez maga az ilyen komplexitás miatt van, mert ugye ezt itt memóriajátékként lehet játszani, és ugye egy 3 év alatti gyereknek ez még egy picit nehéz, de maga a taktilis játékok, azok 3 éves kortól fiatalabb gyerekeknek is nagyon-nagyon ajánlottak, sőt, igazából azok, amik igazán ajánlottak nekik. Tehát itt kifejezetten amiatt van rajta, mert itt az emlékezeti területet is érinti ez a játék. 32 darab ilyen kis korongocska van benne, és ezek párban vannak. Mindegyiknek különböző felülete van, és ezeket kell ugye párba rakni, és egy ilyen nagyon klassz zsákocskából kihúzgálni. Ugye kiveszel egyet, megtapintod, és utána megpróbálod kikeresni a párját. Én egy picit átalakítottam, és nem csak ezt az egy játékot mutatom meg nektek, hanem összesen 3 játékot fogok nektek megmutatni. Az egyik ugye ez a zsákból kihúzgálós lesz, a másik egy olyan, amikor sorrendbe lerakjuk az X darab korongot, és utána tapintás alapján kell sorrendbe rakni a párjaikat, úgyhogy ugye nem fordíthatjuk meg, csak a legvégén. A harmadik az pedig egy ilyen memóriajáték jellegű dolog, az tényleg azt lehet párban, vagy akár 3-asával, 4-esével játszani, úgyhogy hogy megtapintasz 2-t, és utána meg lehet beszélni, vagy felfordít, az a könnyebb verzió, és meg is lehet nézni, tehát hogy kapsz egy vizuális ingert is, vagy pedig nem fordítod fel, csak akkor, hogyha úgy gondolod, hogy az ott tényleg pár. Ugye ennek itt az a nehézsége, hogy ugye többiek nem tapinthatják meg, csak te. Tehát, hogy sokféleképpen lehet játszani. Én most 3-at mutatok be nektek, és remélem, hogy tetszeni fog. Én nagyon szeretem az ilyen jellegű játékokat, szerintem nagyon egyszerűek, és nagyon-nagyon jók, tehát hogy az egyszerűségében rejlik a nagyszerűsége. Úgyhogy nézzük is meg őket.
hogyha tetszett ez a videó, akkor ne felejts el feliratkozni. Találkozunk a következő videónál.